Sziasztok! Tudom, hogy furcsájátok, hogy ezen a csatornán is én jelentkezem, de létrehoztam egy újat, amin teches és elektronikai cuccokkal fogunk foglalkozni. Ebben a videóban pedig, ami az első, egy billentyűzetet hoztam el nektek, röviden róla. A neve Spirit of Gamer, és egy félmechanikus billentyűzet, valamint kicsit más, mint aminek egyébként mutatja magát. Nos, nézzük! Kezdjük a videó unboxing részével, mert hát mivel is kezdenénk, amit kinyitjuk a dobozt, egy füzet és matricák tárulnak elénk, a matrica pedig nem olyan matrica, mint gondoljuk, csak dísz. A füzet pedig természetesen minden olyan dolgot tartalmaz, ami egyrészt nekik jó, másrészt pedig a használati utasítást tartalmazza. Maga a billentyűzet félkézen nehéz, viszont ahhoz képest, hogy fémből van a talapzat, szerintem nem egy nehéz cucc. A zsinórja 1,8 méter hosszú és szövetborítású. Egyébként pedig az intróban láthattátok, hogy ez bizony RGB, valamint van benne Office mód, ugye mint beszéltük, majdnem mechanikus, és 19 anti-ghosting key van rajta. A hangja pedig, most a helyetekben inkább nem vonnék le messze menő következtetéseket ebből, de hallgassátok meg. Az őszintét megvaló pedig szerintem élőben sokkal halkabb, hogyha majd kipróbáljátok. A masina 105 megvilágítható gravírozott gombot tartalmaz, és természetesen a 12 darab makrógomb sem maradhat el. A világítás opcióinak a tárháza sem a legnagyobb, mivel csak kettőféle világítást tud, a pulzáló, vagyis lélegző, és a sima. Az FM plusz a numpad mellett balra rögtön található felfelé és lefelé mutató nyíl segítségével állíthatod fényerejét. Ha megfordítjuk a klaviatúrát, szembe találkozunk bal és jobb oldalt kicsi gumitalpakkal. Ehhez jön még a stabil kitámasztást adó cölöp, amiből szintén 2 darab van. Ha pedig oldalról is megnézzük, akkor látjuk, hogy azért sokkal magasabb lesz ezzel a kitámasztással a billentyűzet. Aztán Windows 10-zel és 7-tel, de szerintem bármilyen operációs rendszerű eszközzel használható. Összességében tehát 5000 és 6000 forint között kapunk egy félmechanikus billentyűzetet, ami eléggé halk, RGB világítással 2 félével, és nagyon jó stabilitással. Tehát gyakorlatilag ez megéri. És ahogy a szlagernyük mondja, a hajnalig tartó gémekhez bizony jó társ lesz.